Köszöntöm az Együtt magazin nézőit, ma is érdemes lesz velünk tartani, ugyanis érdekes és izgalmas témákat gyűjtöttem össze. Az idei esztendőben is közös sétával hívták fel a figyelmet a merrák elleni küzdelemre és a szűrővizsgálatok fontosságára. Több százan csatlakoztak az országalmától induló rózsaszín sétához. Százak gyülekeztek rózsaszín lufikkal a főtéren szombat délelőtt azért, hogy valami életbevágóan fontosra hívják fel a figyelmet. Séda Szilvi kolléganőnknél 2 évvel ezelőtt diagnosztizáltak merrákot, de ma már újra teljes életet él. A gyógyult rákbeteg a rendszeres önvizsgálat és a mammográfia fontosságát hangsúlyozza, a betegeknek pedig segítő kezet nyújt. Ha bárki, aki nehézséggel küzd, nyugodtan forduljon a sorstársaihoz, hiszen itt vagyunk nagyon sokan, akik tudunk segíteni, és el tudjuk mondani, hogy a merrák után is van élet. Nem Séda Szilvi volt az egyetlen a merrák elleni sétán, akinek meg kellett küzdenie a korral. Betegek, gyógyult emberek és az ő segítőik gyűltek össze azért, hogy tudatosítsák mindenkiben, az időben felfedezett merrák gyógyítható. Nem biztos, hogy mindig meg tudjuk értetni azt, hogy miért fontos a szűrés. Tehát még mindig van teendő, mindig van feladat, de az biztos, hogy ha ennyien csatlakoznak egy-egy ilyen kezdeményezéshez, akkor az sikerre van ítéltetve. A kampány házi asszonya ebben az esztendőben is Závodszky Noémi volt. A színművész köszöntőjében a betegség lelki hátteréről és az önmagunkra való odafigyelés nélkülözhetetlenségéről szólt. Magunk kell, hogy legyünk az életünknek a főszereplői, és hogyha mi teljességben élünk és a szívünkre hallgatunk, az érzéseinkre, akkor sokkal többet tudunk adni a családunknak. Östör Anna Mária, Székesfehérvár egészségügyi tanácsnok a köszöntőjében kiemelte, hogy nem szeretnének a férfiakról sem elfeledkezni, ezért a merrák elleni sétához csatlakozva a fehér lufikkal és fehér szalagokkal hívják fel a figyelmet a férfiak rák szűrésének fontosságára. A merrák elleni sétához csatlakozunk a rózsaszín szalagokhoz és lufikhoz. Fehér lufikkal és fehér szalagokkal a férfiak rák szűrésének fontosságára hívjuk fel a figyelmet. Nők, fogjátok meg párjaitok, fiaitok, férfi rokonaitok kezét, mert nekik szintén szükségük van a bátorításra. A séta résztvevőihez a kormányhivatal népegészségügyi főosztályának vezetője is szólt, aki szerint a nap üzenete, a tudás, amit tovább kell adni, az, hogy a merrák gyógyítható. Egy csodálatos álmom volt. Nem is szerettem volna felébredni belőle, de hát mégiscsak fel kellett. Miről is álmodtam? Arról álmodtam, hogy Fejér megyében a 45 és 65 év közötti hölgyek, akik meghívót kaptak az emlőszűrő vizsgálatra, több mint 80%-ban elmentek. Ugye nagyon szép álom. Fel kellett ébrednem, és rájöttem, hogy ebből az álomból valóság is lehet. Azért vagyunk itt. Kevesen vagyunk mi népegészségügyi szakemberek, de mi így együtt most nagyon sokan vagyunk. Mit is csináljunk? Hogyan valósítsuk meg az én álmomat? Mindenkinek van a szomszédságában, vagy a családban egy édesanya, egy lánygyermek, egy barátnő, egy nagynéni, és még sorolhatnám, hogy milyen kapcsolataink vannak a hölgyismerőseinkkel. Azt gondolom, hogy mi, akik ide most eljöttünk, egy tudásnak a birtokában vagyunk. A tudás az egy óriási kincs, de egyben kötelez is mindnyájunkat. Kötelez azoknak az irányába, akik még esetleg kétségek között vannak, vagy kételkednek. Fogjuk karon őket, és menjünk együtt, a szűrővizsgálatokra. Hogyha kiderül, hogy nincsen semmi probléma, akkor megkönnyebbülünk,
és nagyon jól fogjuk érezni magunkat a bőrünkbe. Ha pedig egy aprócska probléma van, ami idejében kiderül, akkor meggyógyulunk. Kell-e ennél több? Mi ennek a napnak az üzenete? Mi az a tudás, amit tovább kell adnunk? Az emlőrák gyógyítható. Vigyük el messze ennek hírét. És mi ennek a módszere? Az emlőszűrés. A szűrővizsgálatokon való részvétel. A merek elleni séta végén az érdeklődők szakemberekkel konzultálhattak, és a 45-65 év közötti asszonyok mammográfiás vizsgálatra kérhettek időpontot. A Magyar Látszerész Szövetség és az Optikai Szakma közös szervezésében idén is megrendezték a Látás Hónapja elnevezésű rendezvénysorozatot, melynek keretében az országban több száz vizsgálati helyen ingyenes látásellenőrzésben és szaktanácsadásban lehet részük az érdeklődőknek. Éppen szemnyomásmérés zajlik az egyik fehérvári optikában. A Látás Hónapja elnevezésű rendezvénysorozat célja, hogy felhívja a figyelmet a rendszeres látásvizsgálat fontosságára, ezért októberben több optikában ingyenesen felmérik a páciensek szemeinek állapotát. Nagyon sok ember nem jut el szemvizsgálatra ilyen-olyan oknál fogva, viszont évente azért egy bizonyos kor után érdemes lenne megnézni, megvizsgáltatni a szemüket. Ebben a hónapban ingyen, csak rajtuk múlik, hogy eljönnek erre a vizsgálatra. Megnézzük, hogy az a látásjavító segédeszköz, szemüveg, kontaktlencse, amit hordanak, az megfelelő-e nekik, vagy ha nem hordanak semmit, akkor kell-e, illetve a szemük állapotáról, egészségi állapotáról csinálunk egy felmérést, és erről tájékoztatjuk őket, hogy minden rendben van, vagy esetleg további vizsgálatok, kezelések szükségesek. Melyik az a bizonyos kor, amit említett, és miért fontosak évente ezek a vizsgálatok? 40 éves kor fölött érdemes mindenképpen elmenni, hiszen hogyha addig nem volt szemüvege, akkor nagy valószínűség szerint közelre nézésre szüksége lesz. Hogyha nem hord szemüveget és közelre dolgozik sokat, olyan a munkahelye vagy számítógép előtt ül, akkor ez nagyon komoly megterhelés mind a szemnek, szemen keresztül pedig a központi idegrendszernek, ami fejfájáshoz, rossz közérzethez, idegeskedéshez is vezethet. Azon kívül a szemet, hogyha megnézzük, akkor különböző belgyógyászati betegségekre is fényt deríthetünk, vagy azoknak az állapotát felmérhetjük, többek között ez a magas vérnyomás vagy a cukorbetegség. Fiatalabb korban, tehát 40 éves kor előtt hogyan kell megfelelően karbantartani a szemünket? Hát ez attól függ, hogy kell a szemüveg, vagy valamilyen látásjavító segédeszköz, vagy sem. Ha nem kell, akkor sok mindennel nem kell törődni, oda kell rá figyelni, hogy ne sérüljön, hogyha bármi panaszunk van, akkor az azonnal orvos, az optometristához kell fordulni. Hogyha viszont kell valamilyen korrekciós eszköz, akkor is érdemes évente elmenni vizsgálatra, hogy nem változott a szemünknek az állapota, nem kell a más dioptria. A szakemberek a szemnyomáson kívül elvégeznek egy olvasási tesztet és szemfenékvizsgálatot, ami azon kívül, hogy képet ad az érzékszerv állapotáról, olyan betegségekre is rávilágít, mint a magas vérnyomás vagy a cukorbetegség. Lehet látni vérzéseket, szemfenéki elváltozásokat. A vizsgálat során a dioptria szükségességét és annak erősségét is megállapítják a szakemberek. A kampány minden évben más problémára fókuszál. Idén a program középpontjába a szemszárazság került. Nem betegség, gyakorlatilag a szemünkön lévő könyvfilmnek az állapotától, mienségétől függ ez a szemszárazság. Hogyha valaki kevesebb könnyet termel, vagy pedig a könnyének az összetétele nem olyan, mint az ideális, akkor száraznak érezheti a szemét. Ez fiatalabb korban kevésbé fordul elő, főleg a változó kor körül, hölgyeknél, uraknál
fordul nagyobb számban elő. Ilyenkor érdemes megnézni, hogy mit okozza, milyen összetevők hiányoznak a szemből, és ennek megfelelően műkönnyet lehet javasolni. A vizsgálatok mindösszesen maximum fél órát vesznek igénybe. Cserébe pedig komplex képet kaphatunk szemeink állapotáról, a szakemberek pedig tanácsokkal is ellátják az érdeklődőket. A vizsgálati pontok listája elérhető a képernyőn látható weboldalon. Fáklyás felvonulással hívták fel a figyelmet a bántalmazott állatokra szombaton este. A fehérvári Heros és a Dog Garden által szervezett rendezvényre rengeteg gazdi és kutyus látogatott el. Ennek a fáklyának és még további sok tucatnak a fénye az elhagyott és bántalmazott állatok lelkét jelképezi. Szombat este a fehérvári állatbarátok gyújtottak gyertyát azért, hogy felhívják a figyelmet az emberi felelősségre az állattartás és az állatokhoz való hozzáállás tekintetében. Maguk a fények az állatokért világítanak, hiszen értük csak mi emberek tudjuk felemelni a szavunkat. Nagyon sok a kiszolgáltatott állat az embereknek a felelőtlensége, sokszor a kegyetlensége miatt, és azért szervezzük most már több éve ezt az eseményt, hogy erre hívjuk fel a figyelmet, hogy mi vagyunk felelősek az állatokért. A fáklyás felvonulást a Heros és a Dog Garden minden esztendőben az Állatok Világnapjához kapcsolódva rendezi meg. Az idei sétán Palotaváros önkormányzati képviselője is részt vett. Azok az emberek, akik ma eljöttek, és az Állatok Világnapja alkalmából egy fáklyás felvonulással demonstrálnak amellett, hogy bárcsak minden ember érteni, hogy azok az állatok, akiknek a néma többség, akiknek a jogfosztottságát nem tudják képviselni, tehát hasonló módon a gyámságukat áthelyezték az emberre, akik hasonlóan, mint a gyermekükre, ugyanúgy vigyázniuk kell rájuk, és felelősséget tartoznak értük. Az idén 25 éves Heros egy rajz- és novellaíró pályázatot hirdetett az általános iskolások számára. A kisdiákok munkáit október 16-ától a Vörösmarty gyermekkönyvtárban ismerhetik meg az érdeklődők. A Vízivárosi Óvoda is csatlakozott a Magyar Népi Játék Napja elnevezésű felhíváshoz. A délelőtt során egy újfajta módszertani programmal ismerkedhettek meg az ovisok és óvonénik. Lovacska verseny, célbadobás és ugróiskola várta az udvaron hétfőn délelőtt a vízivárosi ovisokat. A Magyar Népi Játék Napján különféle hagyományos játékokkal játszhattak a gyerekek, miközben népzene szólt az udvaron. Az intézmény vezetője szerint az Így tedd rá néptánc módszertan alkalmazásával a gyerekek játék közben fejleszthetik készségeiket. A Magyar Népi Játék Napja, ez egy teljesen új kezdeményezés, az Így tedd rá néptánc módszertan megalkotója Balatoni Katalin egyik új kezdeményezése, ami még soha nem volt. A célunk ezzel az, hogy ezen a szép őszi napon a gyermekeket csak az önfelett játék foglalkoztassa, érezzék jól magukat. Természetesen olyan népi játékok közepette, amelyek hagyománya régmúltra vezethető vissza. A gyerekeknek ezáltal fejlődik az ügyességük, a mozgáskultúrájuk, a társas kapcsolataik, hiszen a mozgás közben egymásra is kell figyelni, fejlődik szépérzékük, zenei képességeit, ritmusérzékük, hallásuk. Nagy örömmel készültünk erre a napra, minden gyerek már nagyon várta, mert előtte a program kiírása az volt, hogy 2 népi dalos játékot tanuljunk meg, és egy népi mondókát. Ezt megtanultuk, és a mai napnak a fő szenzációja az lesz, hogy ezt az óvoda egy közösségként előadja. Közben időtöltésként különböző népi játékokat játszanak a gyermekek, vesződobálás, csigahúzás, akkor ugróiskolák, ami az Így tedd rá néptánc módszertani program egyik jellegzetes
eszköze. Miben különbözik ez a program a óvodában zajló mindennapi oktatástól, illetve a mindennapoktól? Abban különbözik, hogy ebben a játék tevékenységben a gyermekek nagyon sok népzenével ismerkednek meg, arra különböző eszközökkel tudnak mozogni, az eszközöknek a célja pedig az, hogy a tánc lépéseket előkészíti. Ilyenek ezek az ugróiskolák, mint említettem, a gumizás, hiszen régen mi is a gyerekkorunkban nagyon sokszor ugrókötéllel és gumiugrálóval is játszadoztunk. Különböző eszközök, a jelzések, például a tulipánok, minden színű tulipánnak megvan a maga jelzése, hol páros lábbal kell ráugrani, hol egy lábbal, hol érinteni, és ezek mind-mind a tánc lépéseknek az előgyakorlását szolgálják. És a gyerekek nagyon szeretik, mikor ezekkel az eszközökkel játszunk, akkor szól a népzene, és minden gyerek boldog és vidám, és a pedagógusok is nagyon-nagyon szeretik ezt a módszert. A mi óvodánk május 26-án vált referencia intézményé, és természetesen, hogy az a fő célunk, hogy népszerűsítsük ezt a programot, hogy egyre több óvodapedagógus, tanító bekapcsolódjon ebbe a tevékenységbe, hogy legyen a zene, a játék, az élmény mindenkié. Az intézmény nagy hangsúlyt fektet a hagyományőrzésre, ezért csatlakozott a programhoz. A terület önkormányzati képviselője szerint fontos, hogy a városi gyerekek is megismerkedjenek a népi játékokkal. A gyerekek tanulnak valamit, olyat, amit különben a mindennapi élethez be nem jutnának hozzá ezekhez az ismeretekhez, városi gyerekek különösen nem. A másik része pedig azért, mert ez az óvoda tudottan felvállalta a hagyományőrzést, és ennek keretében már évek óta programokat szerveznek, és ez a mostani program, ezek a játékok, ezek a népi játékok, meg énekekkel, udvari játékok, meg amit úgy visszaemelnek a régmúltból, hogy ismerté váljanak, még akkor is, hogyha az a közegben nem élnek abban a közegben, amikor ezeket a játékokat használták vagy alkalmazták. Ez tulajdonképpen a kibővítése az ITEDRA programnak, amit májusban kezdtek el, hiszen ez az óvoda akkor egy referencia óvoda lett, és országos szinten, regionálisan, és ebben a hagyományőrző programban kiemelkedő szerepet tölt be. Én nagyon örülök neki, mert ezek a gyerekek olyanokkal tanulnak meg például az a mocsárjárást. Nagyon ügyesen, ami még fogja őket segíteni abban, hogyha később meg akarnak tanulni síelni. Mert olyan fatalpakon kellene nekik menni, hogy ne veszik össze a két lábukat, ne kuszálják össze. Tehát egy csomó ügyességi játék is van ebben, vagy a halászás például. Felnőttnek nehéz lenne, hogy azt kipecázzák ezeket a fahalakat ebből a bizonyos kis teknőből. Tehát mindegyik olyan, amely készséget fejlesztő. Egy, kettő, olyan, amit évtizedek vagy évszázadok óta falusi gyerekek például műveltek, mert nem voltak, nem tudom, ilyen játszóeszközeik, hanem a legegyszerűbb dolgokkal próbáltak játékokat csinálni, vagy ilyen ez a csiga verseny, hogy ki tudja minél gyorsabban föltekerni azt a csigát, vagy rongylabdával célba dobni. Tehát nem azt jelenti, hogy milliós játékokkal játszhatjuk a gyerekeket, hanem a lehető legegyszerűbbeket, ahol bármit, bármikor elő lehet állítani, és a kreativitásukra is szükség van, hogy kitalálják, hogy ezt hogyan lehet jól alkalmazni. Szóval miközben mondom, mert ezek tulajdonképpen hagyományos dolgok, amikor még nem milliókért vettek játékokat a gyerekeknek. Ezt nagyon fontosnak tartom. Az óvoda lurkói egy közös produkcióval is készültek. A gyerekek együtt táncoltak és énekeltek az udvaron. Sokan szeretnének széles és izmos vállakat, ez jó részt a genetikától függ, de bárki tehet azért, hogy formás vállai legyenek. Az oldalsó vállizmok megdolgoztatását sokan kihagyják edzésprogramjukból, de érdemes erre is időt szánni.
Sziasztok, ez itt a Heti Fit az fmc.hu-n. Sokszor panaszkodnak arra, hogy unalmas az edzés. Mai adásunkban variációkkal készülünk, például az oldal emelése, ebben pedig Csabi lesz a segítségünkre. Szia, milyen tippekkel szolgálnál? Sziasztok! Hát oldalsóvál edzésére elég sokféle variációt tudunk. Mindig kezdjük valami szabadsúlyos gyakorlattal, lehetőleg kézisúlya. Ez adja az oldalsóválunk tömegének a jelentős részét. Például egy kézisúlyos oldalemelést végezhetünk sima 8-as, 12-es sorozatokban, vetköző sorozatokban, ez lehet 2-es, 3-as vetköző. Én egy 2-es vetköző sorozatot választottam, ez általában a 100%-os súlya végezendő 8-as, 10-es ismétlés, majd ennek a 60%-ával végzünk még egy 8-10-es ismétlést. Ennek az a lényege, hogy picit több vért tudunk pumpálni az izmokba, ahogy savasodik az izom, csökkentjük a súlyt, így még egyszer tudunk annyi ismétlést végezni az adott izomra. Van-e egy gyakori hiba? Igen, elég sok hibát szoktak általában véteni az emberek az oldalemeléskor, pedig egy nagyon egyszerű, letisztult gyakorlatról van szó. A lényege a merev, picit behajtott könnyékkel, behajtott karral történő szabályos oldalemelés. Nem végzünk semmiféle más mozdulatot, nem forgatjuk a vállunkat, csak egy merev, behajtott karral végzendő oldalemelés, és akkor semmit nem tudunk elrontani. Mi a különbség az előző és a most bemutatott gyakorlat között? Mind a kettő egy oldalsó válgyakorlat. A különbség, hogy ez egy alsó csigán, váltott karral történő oldalemelés. A lényege az, hogy váltott karral végezzük, sokkal jobban tudunk figyelni az adott izomra, sokkal jobban tudjuk izolálni külön karonként az oldalsó válunkat. A mozgástartománya némiképp nagyobb, mint egy szabadsúlyos oldalemelésnek. Ez a legnagyobb előnye a szabadsúlyos oldalemeléssel szemben. Egy variációt láthattunk. Így van, van oldalsó válgyakorlat, például itt az alsó csigán, amit végezhetünk a válsik előtt és mögött is. A kettő közti különbség igazából minimális, kicsit máshol tudjuk stimulálni a testünk mögött végzett gyakorlattal az oldalsó válunkat, viszont ezt inkább csak azoknak ajánljuk, akiknek egy picit vagy kicsit kevésbé kötött a válla, és semmiféle vállizületi problémájuk nincsen. Gumiszallaggal végzett gyakorlatot láthattunk. Igen, a kézisúlyos oldalemeléssel ellentétben itt egy folyamatosan nehezedő ellenállást tudunk biztosítani az oldalsó válunkra. Egyébként 5 variációt mutattál be nekünk, ezek mik? Igen, az előbb látott Panatta oldalemelőgépen egy folyamatos ellenállást tudunk biztosítani az oldalsó válunknak. Az általam bemutatott mindegyik 5 variációt érdemes kipróbálni, mindegyik egy picit máshogy stimulálja az oldalsó válunkat. Kedves nézőnk, ez volt már az Együtt magazin. Jövő héten a megszokott időpontban újra találkozunk majd. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!